laptopok megjelenésének 25. évfordulója alkalmából a Toshiba AC100 bemutatásával a Toshiba újabb fejezetet nyit a vállalat innovációs történetében. Az AC100 sokkal több, mint egy rendkívül vékony, könnyű és stílusos laptop, ha úgy tetszik netbook, hiszen a számítástechnikai eszközök egy merőben új kategóriáját jelenti. Intelligens, azonnal munkára kész, mindig be van kapcsolva, és bárhová magunkkal vihetjük. Kiváló érvek ezek amellett, hogy a Toshiba AC100 notebookot intelligens utitársnak nevezzük. Egyre többen vagyunk olyanok, akik a nap bármely szakában szeretnénk használni a közösségi hálózatokat és kedvenc webalkalmazásainkat. Gyakran azonban szembesülnünk kell azzal, hogy okostelefonunk kijelzője és billentyűzete behatárolja lehetőségeinket. Az új Toshiba AC100 notebookkal és a rajta futó Android elérhetővé válik az okostelefonok korlátaitól mentes, mindig velem van és mindig működik élmény. A Toshiba a laptopok miniaturizálása során szerzett tapasztalatait vette alapul az AC100 kifejlesztésekor. Olyan notebookot hozott létre, amely 10,1 hüvelykes kijelzőjén tökéletes webes élményt biztosít, teljes méretű billentyűzettel rendelkezik, beépített Wi-Fi és sok modellben 3G kapcsolatot biztosít, és készenléti ideje akár 5-7 nap is lehet. Ráadásul ez a rendkívül vonzó notebook 900 g-nál könnyebb. Emellett a Toshiba AC100 Android és a testre szabott Toshiba felhasználói felülettel nyit új fejezetet a mobil számítástechnika történetében. Ez a nyílt forráskódú platform az online és offline alkalmazások fejlesztőinek legnagyobb közösségéhez biztosít hozzáférést, ahol a kommunikációs és információs eszközöktől a szórakozáson és a játékokon át a hatékonyságnövelő szoftverekig terjed a választék. Bármikor nyitjuk is ki intelligens utitársunkat, az mindig munkára és internetezésre kész. A Toshiba AC100 gyors és ütésálló SSD meghajtót kapott az adatok helyi tárolására. A legtöbb szoftver, szolgáltatás és fájl elérése, letöltése és tárolása azonban az interneten történik, mivel a notebook folyamatos online kapcsolatban van. Pontosan erről szól a felhő alapú számítástechnika. Az e-mailek automatikusan érkeznek, még készenléti üzemmódban is. Az online dokumentumok és multimédiás tartalmak bármikor elérhetők. A Toshiba AC100-ot folyamatosan bekapcsolva tarthatjuk, bárhová magunkkal vihetjük, így semmiről sem maradunk le. A Toshiba AC100 mindig velünk tart. Otthon, az iskolában vagy az egyetemen, valamint a hozzáférési pontok közelében a Wi-Fi kapcsolatot használhatja. Ingázáskor, sorbanálláskor vagy a szabadban pedig 3G hálózaton keresztül csatlakozik. A Toshiba AC100 ideális és kedvező áru kiegészítője egy erős laptopnak, gyors, kényelmes és egyszerűen használható.